Welcome to the latest episode of The Bold Truth of Hungary, our podcast. Keep in mind that we always say what we mean and we mean what we say. And this is going to be very important at this occasion when we talk to Finance Minister Mihály Varga, who is one of the longest reigning member of the government and certainly one of those ministers on whom not only the financial stability of the country is resting, but also is probably the key to our economic competitiveness and the reliability of the country around the globe. We are going to conduct the conversation in Hungarian, but you would be able to enjoy our conversation with a subtitled version. Jó reggelt kívánok, miniszter úr! Jó reggelt! Köszönöm szépen, hogy tudunk egy kicsit beszélgetni. De mai alkalommal természetesen alapvetően a magyar gazdaság alapvető sajátosságairól szeretnénk beszélni, de egy picit úgy, hogy néhány olyan elemét és vetületét is villantsuk már meg ezeknek a témáknak, amelyek a hétköznapi bejelentésekben, kommunikációban formalizáltan jelennek meg, és egy picit nyújtsunk bepillantást amögé, hogy milyen okok, milyen gondolkodás, milyen háttér van amögött a magyar pénzügyi és gazdaságpolitika mögött, amit az elmúlt, most már több mint egy évtizedben Magyarország képvisel. De az első, tehát ahonnan el lehetne talán ezt indítani, hogy sokszor támadtak minket, sokszor kritizálnak minket, rengeteg vitánk van, amelyeket nem öncélú vitáknak tekintünk természetesen, hanem mindenkinek van értelme. És ha az értelmét keressük, akkor talán onnan lenne érdemes az egészet megközelíteni, hogy ha van magyar modell, akkor annak hogyan lehetne összefoglalni néhány pontban a lényegét. Azzal kezdeném talán, hogy mint ahogy nincs két egyforma demokrácia, bármit is gondoljunk a demokratikus elvekről, meg demokratikus keretekről, ugyanúgy nincs két egyforma gazdaság sem. És szerintem a magyar kormány be tudta bizonyítani az elmúlt, most már 13. évében, hogy igenis lehetséges olyan speciális, egyedi modellt kialakítani, ami egy ország gazdaságának a leginkább fekszik, egy ország gazdasága az leginkább illik, és képes arra, hogy kitűzött gazdaságpolitikai, politikai vagy társadalompolitikai célokat el tudjunk érni ezáltal. A magyar gazdasági modell is ilyen tulajdonképpen, hiszen van egy nagyon fontos lényegi kiinduló pontja, a gazdaság teljesítményéből, lehetőségéből indulunk mindig ki. Tehát nem vagyunk hajlandók elfogadni azt, hogy különböző nemzetközi intézmények, vagy éppen kutatóintézetek letesznek az asztalra valamit, és azt mondják, hogy csak és kizárólag ez alapján lehet egy gazdaságot versenyképesebbé tenni, vagy egy gazdaságot konszolidálni. A magyar gazdaság lehetőségeiből, teljesítményéből indulunk ki, és 3 olyan alapdolgot kötünk hozzá, amelyik az elmúlt most már több mint 10 esztendőben mindig hasznos volt. Az egyik a munkahelyek védelme, tehát mit tekintünk kiemelt célnak a gazdaságpolitikában, ez a magyar kormány számára evidencia, a munkahelyek számának a növelése, a munkahelyek megvédése, és lehetőség szerint azon honfitársaink számára még további lehetőség biztosítása, aki vagy nem tudott elhelyezkedni, vagy pedig most olyan munkakörben van, ahol úgy érzi, hogy ennél többre képes és szeretne előrelépni. A másik ilyen eleme az adók kérdése, az adópolitika. Alacsony adókat szeretnénk, egy hagyományos polgári konzervatív felfogás szerint azt gondoljuk, hogy az alacsony adók jók a vállalatoknak, hiszen versenyképesebbé teszi őket, ha megtakarításaikat föl tudják használni beruházásokra, bérfejlesztésre, és jó a magánszemélynek, az egyénnek vagy a családoknak is, hiszen a náluk képződött jövedelmet a jólétük növelésre tudják használni és fordítani. És a harmadik eleme, amit úgy fogalmaznék meg, hogy mindig célzott és hatékonyságnövelő beruházásokra törekszünk. Tehát kis ország vagyunk, a lehetőségeinket maximálisan kell kihasználni, a forrásaink is talán szűkösebbek, mint egy nagyobb gazdasági, egy nagyobb országé. Hogyha ezeket a pénzeket optimálisabban tudjuk elkölteni, részben a korábbi időszakhoz képest, részben pedig a versenytársainkhoz képest, akkor ezek a beruházások, ezek a fejlesztések versenyképességet javítanak, munkahelyet teremtenek, hatékonyságot növelnek, és a gazdaság egészét teszik jobbá. Ha visszapillantok az elmúlt 13 évre, azt tudom mondani, hogy ez egy eredményes és sikeres modell volt, hiszen Magyarország a Covid előtti időszakban már azt érte el, emlékezem vissza 2010-es évre, amikor csőd előtt álló országként emlegettek bennünket, vagy éppen a 10 legkockázatosabb ország között emlegették Magyarországot,
2010-től oda tudtunk eljutni 19-re, hogy a magyar gazdaság növekedett a legnagyobb mértékben az Európai Unióban. Tehát van mögöttünk egy teljesítmény, van mire visszapillantanunk, és természetesen soha nem tökéletes egy modell, mindig lehet rajta igazítani, de a fő alapmotívumai működőképesek és hasznosak voltak. Ezt szoktuk úgy nevezni, hogy munkaalapú gazdaság, ezt szoktuk úgy nevezni, hogy a lehető legalacsonyabb olyan adózási környezet, amely befektetéseket ösztönzi. Ugye vitáink például a globális minimumadó kapcsán valószínűleg ebből keletkeztek, és a célzott befektetések kapcsán is, ha ezeket összevesszük, az egyik kritika külföldről mindig az volt, hogy a magyar állam túlzottan beavatkozik, már államkapitalista formátumot ölt. Emlékezzünk vissza, hogy a miniszterelnök talán 2013-as tusnádfürdői beszéde, amikor ugye azt a tanácsot adta, hogy vessünk egy pillantást a világ különböző részeire, a kínai gazdaságra, a dél-kelet-ázsiai gazdaságokra, akkor a török viszonylag jól működő gazdaságra, vagy éppen az orosz gazdaságra. Ebből lett aztán ez az illiberális dolog. Igaz-e Magyarországra az, hogy nagyobb az állami beavatkozás, az állam gazdasági szerepe, mint mondjuk csak maradjunk az Európai Unió másik 26 országa, és ha igaz, vagy ha nem igaz, akkor miért nem igaz, vagy hogyan igaz? Itt szerintem két dolgot kell külön választani egymástól. Az egyik, hogy aktív vagy egy passzív szerepet akar-e betölteni egy kormány a gazdaságpolitikában. És a magyar kormánynak határozott célja, és az elmúlt évek számtalan példája bizonyítja, hogy egy aktív cselekvőképes kormányunk van, amely nem csak egy ilyen globalista felfogás szerint egy futballbíróként sétálgat a pályán, és néha, hogyha szabálytalanságot lát, akkor a sípjába fúj, hanem ő maga is az egyik játékosa, alakítója ennek a folyamatnak, ennek a mérkőzésnek, ha már ezt a példát hoztam. Tehát egy aktív cselekvőképes szerepet vállal a magyar kormány. A másik része szerintem, hogy mennyire folyik bele egy kormány, egy adott ország kormánya a gazdaság mindennapi döntéseibe. Hát itt talán a legszemletesebb példát tudom hozni az adók területén, hiszen hol szól bele az állam leginkább adók, vámok, illetékek, járulékok területén a gazdaság működésébe. Hát itt a magyar kormány az elmúlt években egy rekordot állított föl, hiszen a GDP arányos adóztatásnak a szintjét rekordmértékben csökkentette. Tehát nem arról van szó, hogy egyre mélyebbre mentünk a gazdaságban, és egyre több szabályozó elemmel próbáltuk a vállalatok életét nehezíteni, hanem éppen ellenkezőleg kivonulunk ebből a szférába, és azt mondjuk, hogy a képződött jövedelmeket beruházásra, bérre tudja felhasználni. Ha jól emlékszem, ez nagyjából egy 5%-os adóterhcsökkenés jelent csak az elmúlt évek. Így van, a 27 európai országból, talán ha jól emlékszem, hogy Írországban csökken nagyobb mértékben ez a GDP arányos adó elvonás. Magyarország a második helyen van, persze Írországhoz hadd tegyem hozzá egy kis megjegyzésként, hogy ott a multinacionális cégek általában szeretik az adóoptimalizálást tökére fejleszteni. Magyarország azért nem ezt a pályát követi, tehát a mi teljesítményünket ebben a kontextusban kell értékelni. Tehát válaszolva a kérdésre, én azt gondolom, hogy a két dolgot nagyon sokszor összekeverik egymással, mert valóban úgy tűnik, hogy a magyar kormány nagyon gyorsan reagál, szerencsére szerintem dolgokra és folyamatokra. A gazdasági körülmények változása az bennünket se hagy érintetlenül. Kis országként ezekre gyors reakcióra van szükség, de ezen közben azért a gazdaság szereplőinek szerintem a mindennapi tevékenységben nem szólunk bele. Persze, itt is tegyünk egy kivételt, vannak olyan helyzetek, amikor igenis elválik egymástól, hogy egy kormány filozófiája, a kormány által követett célok mennyire tesznek szükségessé beavatkozásokat. Mondok erre egy példát. Ugye tavaly nyáron a elhúzódó háború, a szankciós politika miatt a gazdasági körülmények jelentősen megváltoztak a költségvetés tekintetében is. A magyar kormánynak lépni kellett, két irányba mehettünk volna, vagy azt mondjuk, mint a baloldali kormányok, hogy megszorítások, és akkor most az emberektől veszünk el, a családoktól veszünk el megint pénzt, vagy amit mi mondunk, hogy egy lokális gazdaságra tekintettel lévő kormányként is, ahol extra profit képződik, ott vonunk el, és segítünk azoknak a rezsivédelmen keresztül, akik nehezebb helyzetbe kerülnek. A magyar kormány ezt az utat választotta, tehát nem szabad vaskalapos módon ragaszkodni bizonyos elvekhez vagy elméletekhez, alkalmazkodni kell mindig a helyzethez, és a magyar kormány gyors döntésekkel elérte azt, hogy a rezsivédelmet meg tudtuk tartani, ez a háztartások, a vállalkozások számára továbbra is egy olyan segítség, ami segít a magas energiárak elleni védekezésben. Annál inkább azt feltételezem, hogy egy liberális, neoliberális felfogású gazdaságpolitikában vagy pénzügypolitikában egy pénzügyminiszter nem beszélne így a rezsivédelmi
intézkedéseinkről, amelyek most már lassan 9. évben lépnek, hiszen az a klasszikus, mondjuk liberális felfogásban pénzégetésnek számít, illetve olyan típusú beavatkozásnak a gazdaságba, amit el kell kerülni. Ugye sokszor vitatkoztunk, láttuk, hogy milyen megoldási javaslatokkal jöttek alapvetően a megszorítások szempontjából. Ugye ez egy részben politikai hívószó, vagy egy politikai magyarázószó, de talán azt érdemes leszögezni, hogy kezdettől fogva 2010-től mi azt gondoltuk, hogy a megszorítás, ami egy ilyen, nevezzük egy restriktív pénzügypolitikai és gazdaságpolitikai közelítés a gazdasági válság kezeléséhez, ehhez képest alakult ki a magyar modell már előbb vázolt 3 ponton nyugvó, és egyébként pedig aktív, gyors reagálású formája. Ugye a miniszterelnök szokta mindig azt mondani, hogy a cél mindig az, hogy minden ilyen megpróbáltatásból lehetőleg erősebben vagy jobb állapotban kerüljünk ki, mint a többiek, vagy legalábbis saját magunkhoz viszonyítva, mint korábban szoktunk volt. Így van, egyfajta kihívásként kell fölfogni azokat a veszélyeket, vagy azokat a változásokat, amelyek egy gazdaság számára feladatot jelentenek. A magyar kormány ebben a kérdésben is szerintem egy nagyon optimális pályán mozgott az elmúlt években. Ugye egy liberális gazdasági felfogás, egy liberális gazdaságpolitikai metszetben nehezen értelmezhetők olyan kérdések, mint a demográfia kérdése például. Hogyan kell a családokat támogatni. Nehezen értelmezhető a migráció, munkaerőpiac, foglalkoztatás kérdése. Mert ugye mindig abból indul ki, hogy mi a leghasznosabb a piacnak, mi a leghasznosabb a gazdaságnak. Most látjuk, hogy a 2010 előtti időszakban ez a baloldali, ugyanakkor piaci alapú felfogás milyen károkat okozott a társadalomban. Mondok erre egy példát, amikor 2008-as válság ugye beütött, egyből egy havi nyugdíjaknak az elvonása, a fizetéseknek a csökkentése, a lakástámogatási rendszerhez való hozzányúlás olyan károkat okozott a társadalom szövetébe, amit évekbe került aztán gyógyítani. Ott volt a devizahitelek ügye. Ugye ez egy liberális felfogásban az egyénnek a saját kockázata, ő vette föl a hitelt, oldja meg. De amikor ez tömegessé válik, és több mint 300 000 ember, család áll kilakoltatás előtt, akkor ez már nem egy egyéni probléma, ez egy közösségi, társadalmi probléma. Tehát ebből a szempontból szerintem a jobboldali kormányok mindig rugalmasabban és mindig talán társadalomcentrikusabban foglalkoztak ezekkel a kérdésekkel, és a magyar kormány is ezt teszi. Igenis, hogyha most a legfontosabb feladatainkat veszem sorra, akkor azt kell mondanom, hogy a demográfiai kérdés a legfontosabb ennek az országnak, ennek a nemzetnek a szempontjából, hogyha egy csökkenő népességgel futunk rá a következő 10-20 évre vagy évtizedekre, akkor a gazdaságban is olyan sérüléseket fogunk előbb-utóbb okozni, amit nagyon nehéz lesz kezelni, vagy csak olyan eszközzel lehet kezelni, ami megváltoztatja ennek az országnak a berendezkedését, a kultúráját, a habitusát. Tehát ebből a szempontból én azt gondolom, hogy a 2010-es váltás az nem csak egy kormányváltás volt, hanem egy gazdaságpolitikai felfogásbeli váltás is volt. Azt mondtuk, hogy az a logika, ami mindig a megszorítást tekinti a legfontosabb piaci zavart kezelő kiigazító mechanizmusnak, az nem fog működni, mert az néha mélyebb károkat okoz. A magyar kormány ezzel szemben mindig megkeresi azokat a csoportokat, vagy megkeresi azokat az ágazatokat, ahonnan egyébként van tartalék arra, hogy egy problémát kezeljünk, és van honnan elvonni. Ugyanakkor pedig a legfontosabb céljait nem adja föl, családpolitika, demográfiai kérdések, otthonteremtés, munkahelyeknek a megvédése, vagy éppen a nyugdíjaknak a reál értékének a megvédése. Itt is hadd tegyek egy rövid kitérőt. Ugye amikor megszorítok és elvonok egy havi nyugdíjt, az reál nyugdíj csökkenést jelent. Amikor pedig azt mondom, hogy támogatom, segítem a rezsivédelmen keresztül, a rezsi támogatáson keresztül a mindennapi megélhetés költségét egy nyugdíjasnak, ugyanakkor pedig garantálom azt, hogy a nyugdíj a reál értékéből nem fog veszíteni, az egy társadalmi biztonságot is jelent, és jelenti azt egyébként, hogy megtartom, vagy megpróbálom megtartani azt a fogyasztási szintet, amit korábban elértem. Ugye ebből a szempontból is nem az ortodoxia vagy a vaskalaposság kell, hogy vezessen bennünket, hanem az józan gondolkodás. Szeretném felhívni a nézőink, hallgatóink figyelmét, hogy a most elmondottak tulajdonképpen ahhoz a 3 lábhoz, amely gazdasági pénzügyi értelemben alapozzák meg az országok kormány gazdaságpolitikáját, itt a társadalompolitikai célokról beszéltünk, de ezeknek a bevezetése, alkalmazása, az erre való reakció,
az, hogyha visszatekintik az elmúlt jó évtizedben, vagy több mint egy évtizedben, rendkívül konzisztens módon történik. Mindig felszoktam hívni a figyelmét a beszélgető partnereknek arra, hogy nem pusztán a nagy politikai bejelentésekre kell figyelni, érdemes például megnézni évről évre a Magyar Kereskedelmi és Gazdasági Kamarának az évadnyitóit, ahol szerintem nagyon konzisztensen elhangzottak azok a gazdaságpolitikai alapvetések, amelyek pénzügypolitikától társadalompolitikáig keretezik tulajdonképpen a magyar kormány működését és mozgásterét is, saját maga által felvázolt mozgásterét, és ez rendkívül konzisztensnek tűnik. Ez számít a felfogásodban olyan tényezőnek pénzügypolitikai szempontból, amely segít egyébként alátámasztani a gazdaságpolitikánkat és hitelessé tenni az országot, és milyen kontrasztokat lehetne mondjuk másokhoz képes vonni? Szerintem nem csak a mi szempontunkból fontos az, hogy egy következetes és kiszámítható politikát folytassunk, hanem a külső megítélésünk a befektetők szempontjából is. Én ennek a sikerének tudom be azt, hogy az FDI, a külső tőkebevonzás képessége a magyar gazdaságnak az elmúlt években töretlen volt, sőt, évről évre rekordokat dönt az ideérkező tőke, és az a fordulat, ami egyébként az elmúlt 2-3 évben bekövetkezett, hogy egyre inkább nem csak a nyugati, hanem a keleti tőkére is számíthatunk, az szerintem ennek a hitelességnek, ennek a következetességnek köszönhető. A magyar kormány egy néhány alapkérdésben folyamatosan azon az állásponton volt, hogy ami jó a magyar társadalom, ami jó a magyar lakosság szempontjából, az jó kell, hogy legyen a befektetők szempontjából is, az működőképes. Mondok erre egy példát, adókérdés. Ugye 2010-ben nem csak hozzányúltunk az adókhoz, hanem egy adófilozófiát is váltottunk. Azt mondtuk, hogy a munkaalapú társadalom kiépítése érdekében a munkát, a jövedelmet szerző adók mértékét csökkenteni fogjuk, és ellentétben ezzel a közösségi szükségleteinkhez, egészségügyhöz, oktatáshoz, honvédelemhez vagy közbiztonsághoz szükséges forrásokat a fogyasztási típusú adókon keresztül szedjük be. Ennek volt a következménye az, hogy az elmúlt években a termelést érintő, vagy a jövedelmeket érintő adók jelentősen csökkentek. Lásd, a társasági adó mérték, hogy a legversenyképesebb, a legalacsonyabb az Európai Unióban, 9%, vagy a jövedelemadóban egy kulcsos 15%-os adóra tudtunk ráállni, ami a harmadik legalacsonyabb az Európai Unióban. Ellenben a közösségi fogyasztáshoz, beruházásokhoz szükséges összeget pedig az áfán, az általános forgalmi adón vagy a jövedéki adón keresztül szedjük be. Ugye ezt néha a baloldal ilyen populista ellenakciók részeként hangsúlyozva ugye azt mondja, hogy az áfa nálunk a legmagasabb, de hát amikor valaki megszerzi a jövedelmet, azt segítjük, azt támogatjuk. És amikor elkölti valaki a pénzét, azt ő maga dönti el, hogy megtakarít esetleg, vagy elkölti, azt valóban egy magasabb adókulccsal érintjük, de azért, hogy az egészségügyi, oktatás és más beruházásaink is egyébként finanszírozva legyenek. És egy dolgot talán gyorsan tegyünk is hozzá, mert ez egy talán kevéssé ismert tény, keveset beszélünk róla, hogy mindeközben, miközben évről évre ez az adócsökkentés lépésről lépésre például a vállalkozások terhének a csökkentésében megjelenik, a bevételeink valójában minden szektorban nőnek. Igen, ez így volt akkor is, amikor az infláció mértéke szinte 0 vagy 0 volt, tehát ott is arra hívnám fel a figyelmeket, hogy ez a csökkenő, de ugyanakkor adóalapot szélesítő politika hatékony volt. Tehát, hogy mi azt mondjuk, hogy nem új adókat kell kivetni, a meglévőeket kell beszedni, és hogyha lehetőség van rá, az adóalapot gazdaságfehérítésen keresztül szélesíteni. Ha többen fizetünk adót, kevesebbet kell fizetni. Ilyen egyszerű logika. És ez működött is, ehhez egyébként azokat a digitális technológiai újításokat is alkalmaztuk, amik segítették az adóalapnak a szélesítését. Mondok erre is példát, az online kasszáknak a bevezetése, ugye jelentős mértékben növelte a bevételeinket, az EKR rendszernek az elindítása, az online számlázás lehetőségének a megteremtése, ezek mind olyan lépések voltak, amik a gazdaságot fehérítették. Nem véletlen egyébként, hogy az OECD részéről azt az elismerést kaptuk, hogy az úgynevezett áfarésnek a szűkítése, tehát hogy a beszedhető és a beszedett áfa különbsége mekkora, abban Magyarország ért a legnagyobb változás, a legnagyobb eredményt. Ami egyértelműen a gazdaság fehéredik. Ami azt jelenti, hogy fehéredik a gazdaság. És ez szerintem az adóbevételeken is látszik, így van, az elmúlt években ezek is folyamatosan nőttek, tehát paradox módon igazolni tudtuk azt, hogy az alacsonyabb adókulcs az hozzávezethet ahhoz, hogy magasabb bevétele lesz az államnak, és miközben a gazdaság versenyképesebbé válik, eközben az állami támogatások, segítések, programok rendszerét is bővíteni tudtuk.
Én azt gondolom, hogy ezzel nagyjából egészében a kereteket felrajzoltuk, ami megalapozta az elmúlt több mint egy évtized magyar gazdasági és pénzügyi politikáját. De természetesen, ahogy erre utaltál, számtalan kihívás érte ezt. Tehát csak legutóbb ugye a Covid alatti kihívások kezelése azért óriási részben fejtörést, részben innovációs, mármint gazdasági innovációs, pénzügyi innovációs kérdéseket vetett fel, illetve érintette azt az állami aktivitást is, amelyről beszélünk. Zárójelben jegyzem meg, csak nézzük meg, hogy nem vagyunk egyedül, csak nézzük meg a németek milyen aktívak voltak mondjuk az elmúlt 2-3 évben a saját gazdaságuk támogatását illetően. Beszéljünk talán most néhány olyan közvetlen kihívásról, amelyek ha nem is alapjában, de alapvető kérdéseket vetnek fel a modell nem működését, hanem perspektíváit illetően. Szerintem ne kerülgessük a kását, az egyik ilyen dolog, majd nyilván az Európai Unióban fennálló vitánk lesz, de talán előtte érdemes egy szót váltani arról, amiről majd talán a szankciós politika kapcsán majd még részletekben is tudunk beszélni, hogy ahogy a miniszterelnök úr az évértékelőjében is elmondta, ma péntek van egyébként, amikor ezt a beszélgetést felvettük, és utalt rá a mai pénteki interjúban is, 4000 milliárd forint. Ez egy felfoghatatlan mennyiségű vagy arányú összeg, illetve költségvetés rész tűnt el tulajdonképpen a magas energiaárak miatt. Hogy lehet ezt kezelni, a 4000 milliárd forintot, és rögtön gyorsan majd váltsunk át az EU-val fennálló vitáinkra, hiszen ott pont azon a téren nem érkeznek források fejlesztéspolitikában, ami ha nem is nélkülözhetetlen, de mindenképpen sokat segített az elmúlt években a másik hozzáadott felét. Egyébként ugye mindig a költségvetés által erre is hívjuk fel a figyelmet a gazdaságpolitikai, pénzügypolitikai célok megvalósításában. Az elhúzódó ukrán-orosz háború és a elhibázott brüsszeli szankciók azok valóban egy nagyon durva kihívás elé állították a tavalyi évben a magyar gazdaságot és a magyar társadalmat. Ugye 7 milliárd euróról 17 milliárd euróra nőtt az a teher, amit az energiáért fizetnünk kell. Ez egy olyan objektív teher, ami anélkül történt, hogy bármiféle a gazdasági kereteket érdemben befolyásoló más tényező történt volna, hogyha jó. Így van. Ez egy olyan hirtelen jött sok, egy kihívás egy gazdaság számára, amire, hogyha a gazdaság nem tud rugalmasan válaszolni, akkor akár csőd is lehet a vége. Magyarország és a magyar gazdaság szerencsére sokkal erősebb állapotban van, mint 2010-ben volt. Tehát nyugodtan mondhatom, hogy ha egy ilyen sok kért volna bennünket 2009-2010 táján, azt az ország nem tudta volna kezelni. Most teljesen más a helyzet, ugye a bruttó hazai termék teljesítménye megtöbbszöröződött, a gazdaságba történt befektetéseken keresztül sokkal rugalmasabban tudunk ezekre a kihívásokra is válaszolni, és van egy olyan cselekvő kormányunk, amelyik kész arra, hogy adott esetben a szükséges keret jogszabályi feltételeket is megteremtse ezekre a válaszokra. Itt is ez történt, ugye az a 2022-es év azért volt duplán erős a magyar gazdaság szempontjából, mert egyrészt válaszolni kellett az energiárak robbanásszerű növekedésére, ugyanakkor pedig azzal a kihívással is meg kellett küzdenünk, hogy az a ideérkező uniós forrás, ami Magyarországnak jár, az nem érkezett be. Tehát ezt a kettőt kellett egyszerre kezelni a fiskális politikának is, de a gazdaságpolitika egészének is. Szerintem jó és hatékony válaszokat tudtunk adni. Ugye jól látható, hogy a rezsivédelmi rendszer átalakításával meg tudtuk őrizni ennek a rendszernek a legfontosabb előnyeit, ugyanakkor mégis be tudtuk vonni a teherviselésbe, főleg a vállalkozások, de a lakosságnak is azt a részét, aki erre fizetőképesen képes volt. Tehát egy jó megoldást választottunk, a rendszer tovább tud élni, és ugyanakkor reagál erre a kihívásra. A másik eleme az uniós források elmaradása. Hát természetesen sokkal könnyebb lenne az élet, hogyha ezek a források elérhetőek lennének. Egyébként ezért szögezzük le, bocsánat, hogy ez nagyjából ugye Nyugat-Európában azért az a mítosz terjeng, hogy az Európai Uniós források nélkül Magyarország mozgásképtelen és a gazdaság összeomlik. Ezek évente, mert ugye egy 7 éves ciklusban is évente érkeznek azért elosztva a források, nagyjából 3-4%-át teszik ki a magyar GDP-nek, hogyha jól így van. Évente 2-2,5 milliárd euróval számolhatunk a beérkező 7 éves program alapján járó támogatásokból, és ehhez most jött volna a helyreállítási programnak is a pénze. Hát azt tudom mondani, hogy ugye azon 5 ország között vagyunk, akik a helyreállítási támogatásból még egy fillért, egy eurocentet sem kaptak. Írország, Svédország, Hollandia, Lengyelország és Magyarország, ez az 5 ország.
Ennek ellenére a magyar gazdaság 4,6%-os növekedést tudott produkálni 2022-ben. Tehát szerintem mondjuk ezt a mondatot el, az Európai Uniós források, különös tekintettel a helyreállítási forrás, aminek az lett volna a cél, hogy a Covid-válságot a lehető leggyorsabban, tehát tulajdonképpen már 21-22-ben kezelje, ezek a pénzek nem érkeztek meg, ennek ellenére a magyar gazdaság teljesítménye nem torpant meg, hanem gyakorlatilag ugyanazon a pályán maradt, amelyen volt. Így van, hát 2020-ban született a döntés, 2021. júniusában indította volna el az Európai Unió, az Európai Bizottság ezt a helyreállítási programot. Eltelt több mint 20 hónap, és egy nagyon szegényes teljesítmény van, hiszen a 670 milliárd eurós teljes tervezett összegből 144-et tudott 20 hónap alatt kihelyezni forrásként az Európai Bizottság. Tehát miközben már új programokról gondolkodunk, majd hogyan válaszolunk az amerikai kihívásra, vagy hogyan válaszolunk versenyképességi problémákra, még a meglévő programok sem elérhetők minden ország számára. De a magyar gazdaság, még egyszer mondom, van abban az állapotban, hogy ezt is kezelni tudtuk, és be tudtuk azt is bizonyítani, hogy ha az Európai Uniós források nem érkeznek be, akkor piaci forrásokhoz hozzá tudunk jutni. A januári devizakötvény kibocsátás ugye 4 milliárd 250 millió dollárt tudott bevonni a magyar gazdaság működésébe, előtörlesztettünk 1 milliárd dollárnyi később lejáró papír, tehát erre is odafigyelünk azért, hogy az adósságfinanszírozásunk stabil lábakon álljon, ugyanakkor pedig a energetikai hatékonyságot javító beruházásokról nem vagyunk hajlandók lemondani, tehát olyan fejlesztéseket tudunk elindítani, amelyek jelentősen tudják csökkenteni majd az ország energiakitettségét. Ugye ez egy hosszú távú feladat, a magyar energiafelhasználás azért import alapú, ezt valljuk be őszintén, nagyon kevés a Magyarországon kitermelhető ásványanyag, nyersanyag forrás. 65%-a az olajnak érkezik Oroszország irányából, 85% a gáznak szintén Oroszország irányából. Tehát olyan kitettségünk van az elmúlt 60 évnek idézőjelben köszönhetően, amit egyik évről a másikra nem tudunk lecserélni, de el kell kezdenünk ezt csinálni, és ez pedig forrásokra van szükség. Már csak ezekből a mondatokból is kiderül, hogy a magyar modell következetességéhez, gyors reagálásához képest mi a különbség mondjuk az európai gazdaságpolitikában és mondjuk a bizottság és az európai intézmények reakcióképességében, hiszen csak a szavaidból kiderül, hogy az a forrás allokáció, amely ugye ez egyébként közös és kompromisszumos döntésből fakadóan mindenkit megilletne, és az algoritmusát, a szétosztás algoritmusát hosszú vita után, de egyértelműen elfogadták, az önmagában is problematikus. Tehát a bürokratikus eljárás, a feltételrendszer olyan, hogy lassú. Ez önmagában vet fel kérdéseket az európai versenyképességet illetően, főleg egy ilyen amerikai, kínai és globális versenyben. De hát egyet gyorsan tegyünk hozzá, hogy az ideológikus része ennek a dolognak, ami szintén hozzájárul magához természetesen a bürokratikus lassúsághoz, az pedig nem pusztán politikai értelemben igazságtalan és fenntarthatatlan, hiszen nincsenek olyan, ahogy szokták mondani az Unióban benchmarkok, amihez viszonyítva mondjuk egy ország demokratikus intézményi rendszerét vagy igazságügyi rendszerét objektíven meg lehetne mérni, hanem felvet egy alapvető kérdés, ez pedig az igazságosság, a gazdasági igazságosság kérdése, hiszen ez olyan minden embert érintő alapvető korlátozásokat jelent, ami az egyébként eredetileg szándékolt európai működési mechanizmusban, azaz, hogy minden európai polgár anyagi jogon és megfelelő formában tudja hozzájutni az őt megillető európai fejlesztési forrásokhoz, ez sérül, ami Magyarország esetében versenyképességi kérdéseket is felvet. Abszolút így van, tehát a problémák számosak ezzel az Európai Bizottsági gyakorlattal. Egyrészt 2020 helyett most írunk 23-at, lassan elfelejtjük a Covidot, egyre kevesebb ember jár mondjuk maszkba, egyre kisebb a fertőzöttség szerencsére, de a pénzek még mindig nem érkeztek ide. A második probléma, hogy Magyarországnak is részt kellett venni a közös hitelfelvételbe. Ugye ne felejtsük el, hogy egy hosszú vita előzte ezt meg. Hajlandók vagyunk egy európai adósságfelhalmozásban részt venni, ezzel nekünk fenntartásaink voltak, de azt mondtuk... És vannak is gyorsan. És vannak hozzá. Is, természetesen, és azt mondtuk, hogy jó, mi ezzel nem teljesen értünk egyet, de egy európai együttműködés és hatékony közös fellépés érdekében hajlandók vagyunk ezt vállalni. Tehát mi is részesei vagyunk a hitelfelvételnek, és részesei leszünk a törlesztésnek. Tehát miközben még a forrásokat nem kaptuk meg, lehet, hogy hamarabb fogunk már törleszteni majd, mint hogy ezek a pénzek beérkezzenek. Bár zárójelben jegyzem meg, hogy nyilván ezt politikailag majd kezelni kell. Ezt politikailag kezelni kell, és nem is annyira a magyar kormánynak, hanem Brüsszelnek, a brüsszeli adminisztrációnak. És a harmadik probléma, ez a versenyképesség. Hát bocsánat,
De hogyha a szomszédországok mindegyike megkapja ezt a forrást, és Magyarország nem kapja meg ezt a forrást, ez versenyhátrányt jelent az ország szempontjából. Tehát nem csak az a probléma, hogy a jogosan járó pénzek nem érkeznek ide, hanem kvázi Brüsszel belenyúl az országok közötti gazdasági versenybe, egyes országok versenyképességét, a lengyelekét, a magyarokét hátráltatja, fékezi, ugyanakkor másokat a támogatásokkal pedig versenyelőnyhöz juthat. Ez szerintem nem felel meg annak az európai alapelvnek, ami a verseny semlegességet és a verseny hatékonyságának a javítását jelenti. Ez egy nagyon érdekes új rétege egyébként annak, amiről eddig beszéltünk, hiszen nyilván hat egy olyan irányba, ami ezt a korábban globalizáltnak, most talán nevezzük a közös európai pénzügyi és gazdaságpolitika megteremtésének szándékával a háttérben feltételezhetjük, hogy ez a mozgatórugója, ami láthatóan inkább hátráltat egyébként, mint sem segítene. Ugye mindig is azt tartottuk, hogy Európa akkor tud erős lenni, mint gazdasági, mint politikai értelemben, ha az évszázadok óta létező és az Európa lényegét jelentő versenyzés belül is meg tud maradni, hiszen az innovációnak és a versenyképességnek tulajdonképpen egy kontinensen belül ez marad az áloga. De hogy ezeket a vonalakat tisztázzuk, azért érdemes visszatérni néhány olyan kihívásra, amelyeket már itt részben említettél, amelyek a jelen, azaz a 23-as év elején és az előttünk álló 23-as évben és a 24-es évben érik a magyar gazdaságot. Az egyik ilyen a finanszírozási igény, amire utaltál, és a befektetések támogatása. A másik pedig egy olyan infrastruktúrafejlesztési kényszer, amely részben fakad az energiakihívásokból, részben pedig a magyar gazdaságfejlesztés irányaiból, ha lehet így fogalmazni. Miniszterelnök urat tudom idézni, a legveszélyesebb éve a rendszerváltozás óta Magyarországnak 2023. A legnehezebb volt a tavalyi, de a legveszélyesebb valóban a 23-as év tűnik. Ilyenkor, hogyha most visszajövök a saját területemre, a fiskális pénzügypolitika területére, akkor nyilván a kockázatokat kell csökkenteni. Kockázatot kell csökkenteni, és tartalékokat kell építeni. Ebben a helyzetben elemi érdekünk az, hogy bárhogy is alakul ez az év, Magyarország rendelkezzen azzal a mozgási, cselekvési lehetőséggel, hogy adott esetben forrásai vannak programok elindításához, támogatások, vagy éppen fejlesztések végrehajtására. A fiskális politika ezt teszi egyébként most, egy jelentős tartalékkal terveztük meg az idei esztendőt, 235 milliárd forintról beszélünk ebben az évben, és továbbra is azok a legfontosabb céljaink, hogy a munkahelyvédelem, a nyugdíjak reálértékének a megőrzése, a rezsivédelem fenntartásán keresztül egy működőképes, pénzügyileg is biztonságos környezetet tudjunk teremteni. 2023-nak ugye úgy indultunk neki a tavalyi évben, hogy egy viszonylag moderáltabb inflációnk lesz, és lehetőségünk lesz arra, hogy már egy gyorsabb növekedési pályára tudjunk visszaállni a Covid után és a háború utáni helyzetből. Hát most át kell értékelni ezt a forgatókönyvet. Ezt a magyar kormány a tavalyi év végén megtette, egy veszélyhelyzeti rendelettel a 23-as költségvetést módosította, most pedig elindítjuk a parlamenti vitáját is ennek, hiszen fontosnak érezzük, hogy egy parlamenti jóváhagyás is legyen ezeken az új kereteken. A költségvetés legfontosabb célja ugye a rezsivédelem fenntartása. Továbbra is védjük a háztartásokat, minden magyar háztartásnak az Európai Unióban a legmagasabb támogatási összeget biztosítjuk, 181 000 forintot havonta ahhoz, hogy a rezsit tudja fizetni, és egy stabil családi költségvetéssel tudjon tervezni. Ezentúl a vállalkozások egy részét is bevonjuk ebbe a körbe, a kis és középvállalkozások is részt vehetnek a rezsitámogatotti körben. Az a célunk, hogy mivel ők adják a munkahelyek több mint 2/3, ezzel a munkahelyvédelem érdekében ezek a kis vállalkozások ne dőljenek be, ne álljon le a működésük, a termelésük vagy a szolgáltatásuk, hanem meg tudják őrizni ezt a szintet, és a munkahelyeket is így meg tudják őrizni. Ez közös társadalmi cél kell, hogy legyen. Ezért van az, hogy a rezsivédelmi alap 2600 milliárd forintra növekedett. Ebbe a finanszírozásba ugye bevontunk extra profitadón keresztül különböző ágazatokat. Azért lássuk mondjuk el a másik oldalát is ennek a történetnek. Az energiárak robbanásszerű növekedése, az elhibázott szankciók miatt bekövetkező árváltozás néhány ágazatot, néhány szereplőjét a gazdaságnak rekordbevételhez juttatott, főleg pénzintézetekről, energiaszektorról van szó. A magyar kormány ennek érdekében hozott olyan döntést a tavalyi évben, hogy 2 éven keresztül ezeknek az adóknak a
beszedésére, extra profitadó beszedésére számítunk, hiszen ez tölti fel a rezsivédelmi alapot, és ebből tudjuk egyébként a társadalmi békét is fenntartani. Ezt megerősítettük azzal, hogy a családvédelmi intézkedéseket is megtartjuk. Ugye a tavalyi év döntése volt, hogy a 30 év alatti kismamák esetében SZIA adómentességet indítunk el. Ez ebben az évben január 1-ével fog indulni, tehát nem vagyunk hajlandók arról sem lemondani, hogy még ebben a helyzetben is olyan családvédelmi és családsegítő támogató lépéseket hozzunk, amelyek azért a demográfiai céljainkat szolgálják és segítik a nagyobb arányú gyermekvállalást. A költségvetés tehát jelentős mértékű átalakulás után is egy stabil hiánypályán fog maradni. Ugye a tavalyi év 6,1%-os hiánya után 3,9%-ot tervezünk idén, ez egy nagyon komoly változás, egy nagyon komoly hiánycsökkentés. Az adósságpályát is visszaállítjuk a Covid előtti ütemre, hiszen 2021-ben 76,9% volt a GDP arányos államadósság aránya, ezt tavalyi év végére már 72,9-re csökkentettük. Igen, megint visszaáll az a hagyományos modell, hogy a baloldali kormányoknál folyamatosan nőtt az államadósság aránya, mi most pedig a veszélyek korába lépve, kockázati szintet csökkentve az államadósságot is csökkentjük. Ez az idei évben folytatódni fog. A magyar költségvetés finanszírozási igényéről esett szó. Hogyan lehet fedezetet találni, milyen módszerek vannak a visszatartott európai források fényében annak, hogy a szükséges energetikai átalakításokat, amelyekre, ahogy utaltunk, részben fakadnak a jelenleg meglévő kihívásokból, részben pedig az ide érkező és már látható, illetve bejelentett beruházások várható energiaigényéből. Ugye ez megint csak inkább 1000 milliárdokban mérhető kihívás a magyar gazdaság és pénzügypolitika számára. Mik a megoldások erre? Az első és legfontosabb talán, hogy nem mondjunk le a nekünk járó támogatásról. Tehát továbbra is egyeztetünk a brüsszeli adminisztrációval. Szeretnénk, hogy ezek a pénzek beérkeznének, és nem csak az a pénz, ami grantként, tehát támogatásként jár az országnak, hanem a hitelrészre is igényt tartunk, hiszen Magyarország részt vett ebben a közös kötvénykibocsátásban. Első. A második dolog, hogy itt ugye több éves programokról van szó, tehát ennek a terhét arányosan el lehet osztani a következő évek költségvetésére is. Az a legfontosabb dolgunk idén, hogy a nagy fejlesztéseink meginduljanak, ezekre a fedezet rendelkezésre áll a költségvetésben, hazai forrásból, és örülni fogunk annak, hogyha megkapjuk a szükséges uniós forrásokat is, a nekünk járó uniós pénzt, hiszen akkor ezzel együtt tudjuk csökkenteni a hazai források kitettségét. A harmadik, hogy egy olyan stabil pályára kell állni a hiánycsökkentésben, az adósságcsökkentésben, amit a befektetők is vissza tudnak igazolni, hiszen ezáltal javulhat a hitelminősítése az országnak, és csökkenhetnek azok a hozamok, amelyek most kamat oldalról, az adósságszolgálat kamatterhének az oldaláról növelik az ország terheit. Ebből a szempontból is fontos az idei év, hiszen ha az infláció elleni fellépése a kormánynak eredményes és hatékony lesz, ez együtt fog járni a hozamok csökkenésével, ahol az adósságszolgálatban takaríthatunk meg pénzt, amit aztán az energiahatékonysági beruházásokra tudunk felhasználni. Tehát egy nagyon bonyolult mátrixot kell összerendezni annak érdekében, hogy ezek a célok megvalósuljanak, de ahogy az elmúlt években ezt sikeresen megoldottuk, én optimista vagyok, és azt látom, hogy a most elfogadott, kormány által már elfogadott parlament előtt lévő költségvetés ezeket a célokat szépen összerendezi, egyensúlyba hozza. Én azt gondolom, hogy a fő vonalakból már most látszik, hogy általában annyiként nem kedvelt kifejezés a fiskális fegyelem című mutatvány az hogyan zajlik Magyarországon, hiszen talán azt azért elmondhatjuk, hogy ha van igazodási pontja a kormányzatnak, a kormányzati mozgásteret, gazdaságpolitikát, pénzügyi viselkedést, illetve az értelemszerűen a pénzügyminisztérium. Tehát szerintem ebben nem kell mellé beszélnünk. A kiszámíthatóság az egyik legfontosabb eleme, erre már utaltunk, és ennek a kiszámíthatóságnak, a fiskális kiszámíthatóságnak is egy fontos része, hogy a költségvetéseink, illetve a költségvetés tervezése az egy kicsit eltér egyébként azoktól a módszerektől, amit Nyugat-Európában látunk, illetve ami a magyar rendszert is jellemezte 2010 előtt, tehát nem az utolsó pillanatban, december végén fogadjuk el a költségvetést, aminek a továbbgyűrűző hatásai önkormányzatoktól, minisztériumokon át negyedéves veszteségeket okozhattak egyébként az éves tervezésben és viselkedésben.
hanem már május-júniusban gyakorlatilag az országgyűlés előtt van a következő év költségvetése, és többnyire június végére, július elejére meg is van ez a költségvetés. Értelemszerűen kiszámíthatatlanabb környezetben folytatjuk-e ezt a gyakorlatot? Ami bevált, azon ne változtassunk, és az elmúlt 8 esztendőben ez a gyakorlat bevált. Tehát a magyar költségvetés tervezése elindul valamikor március elején, májusban kormánydöntések születnek, május-júniusban pedig parlamenti döntés. A gazdaság szereplőinek tehát van több mint fél éve arra, hogy fölkészüljenek a következő év gazdálkodására. Ez azt is jelenti egyébként, hogy azok az állami programok, támogatások, beruházások, amelyek egy következő évben vannak tervezve, azoknak az előkészítése már hónapokkal korábban megindulhat. Tehát nem véletlen, hogy mondjuk egy magyar pályázati program vagy támogatási program már január-februárban el tud indulni, mert a kollégák más tárcáknál tudják azt, hogy miből gazdálkodhatnak, milyen forrásaik lesznek. Ezt szerintem a piac is jól fogadja, a vállalkozások is a hozzárendelt adó döntésekkel együtt tudják azt, hogy milyen környezet fogja őket körülvenni. Ezen nem szabad változtatni, idén is ebben a metszetben fogjuk a következő év költségvetését majd elfogadni. Miniszter úr, köszönöm szépen. Thank you for being with us today. Keep tuned and stay tuned for the Bold Truth of Hungary. We are going to come back with many other interesting topics. Thank you for today's discussion for Mihály Varga, Finance Minister. I believe it's clear how the Hungarian model works in Hungary for the past 10 years. Thank you.